De mi a... De mi a rák? Majd gyűjtök neked ilyen adományt, hogy vegyünk neked egy eger. Vélet tűz. Nekem ha lesz reklámom egyszer Twitch-en, így ez fog menni rajta éjjel-nappal, hogy a Tesco-s 950 forintos. Előnyei piszok olcsó. Hátránya, hogy nem bírnak fél méterre hosszabb zsinort adni hozzá. Tehát akkor már 960-ba kerülne. Hát de. Hallod, de figyelj ide, de sokkal jobb, mint a Razer, már hamarabb tudod pótolni. Hát az biztos. Ágyújtok és leásik, hallod? Nem, ez az egér pótolhatatlan. Hallod, tök véletlen pont ketté töröd a billentyűzet. Hát teljesen véletlen. Hát hogyne, hát nem szánt szándékkal teszed. Csak az indulat teszi. Meg a kezdet. Ideg állapotba jössz.